Szia, Roli! Hát, Itt van a január, és kíváncsi vagyok, hogy hogy érzed magad így az új évben, meg a januárban, mi újságban. hát boldog új évet, Petra! Boldog új évet, igen, bocsánat, ezt mindig elfelejtem. Ezért mindenek előtt én megkérdezem, hogy telt a karácsony, meg hogy telt a szilveszter. Ú, nagyon jó volt, 2 hétig itthon voltunk, az egész család, és most már nagyon szeretem ezeket a szüneteket, mert volt egy idő, amikor még a kislányom nagyon kicsi volt, akkor nem szerettem a hétvégéket és a szüneteket, mert, hát mert akkor mindenki itthon volt, és tudod, mindenkinek enni kell adni, meg mindenféle dolgot kell csinálni, de most nagyon-nagyon jó volt. És a szilveszter is nagyon jól sikerült, bulisztunk, és a kislányom is ébren volt 2:30 hajnalban. Mm, Igen, Hány úgyhogy nagyon éves? jó. 6 éves volt Már most nagy lány. január 4-én. Igen, igen. Ja. És aztán elkezdődött a január, és ezzel kapcsolatban nekem vannak ilyen érzéseim mindig. Neked milyen szokott lenni ez a január, vagy hogy érzed magad ilyenkor? Mm, Én mindig új lendületet kapok ebben az időszakban, de nem De kifejezetten jó. a január miatt, nem azért, mert hogy jaj, december 31-e, és akkor az új év az teljesen új élet, hanem igaziból az időszak miatt. Mert ugye ilyenkor az ember otthon van, sötét van kint, nagyon korán sötét van kint, nem lehet csinálni semmit, és akkor az ember többet van otthon egyedül, és így több ideje van gondolkodni a projektjein, meg a dolgain. Tehát, Mhm. hogy igazából nekem ez az Aha, időszak, amilyen változásokat szokott hozni. aha. Tehát neked ez egy ilyen kreatív időszak. Aha. Nagyon-nagyon, rengeteg mindent újra kezdtek ilyenkor. Ja, nagyon jó, jót fogunk akkor beszélgetni. Mert most mondtad, hogy ez milyen jó időszak, mert sötét van, és nem nagyon értettem, hogy ha sötét van, az Hogy miért jó. lehet jó. Igen, mert nekem meg pont ez a problémám, hogy sötét van, hideg van, nekem minden reggel korán ki kell mennem a házból a sötét, hideg utcára, mert a kislányomat minden reggel el kell vinnem óvodába, és nekem nagyon nehéz. Tehát, hogy én januárban próbálok hibernálódni, és várom, hogy vége legyen, mert nagyon utálom, Ö, meg utálom, hogy mindenki új lendületet kap. Úgyhogy bocsi. De tényleg, tehát, Ú, hogy mindenhol, az összes Facebook posztban, meg a közösségi médián, mindenhol mindenki nagyon új dolgokat csinál, meg új energiái vannak, és én nem értem, hogy hogyan. úgy örülök, hogy nem kell kimennem otthonról soha. Az jó. Igen, igen. Mondtad, hogy ilyen vannak kreatív energiáid, jó neked, és ezek így, hogy mondjam, szóval teszel is újévi fogadalmakat, meg csinálsz ilyen nagyon komoly tervezést ilyenkor? Azt úgy nem mondanám, hogy újévi fogadalmat teszek, tehát hogy nem az, hogy akkor december 31-én azt mondom, hogy de képzeld el, idén még nem ittam alkoholt. Tehát, hogy az egyik ilyen Komolyan? újévi fogadalmam az az volt, hogy januárban semmi alkoholt nem iszom, és mondjuk január után maximum havonta 2-szer fogok alkoholt inni, és eddig, ez hányadika van ma? 18-a? 18. 18 napja nem ittam alkoholt. Az Szerintem nagyon? utoljára 19 éves koromban volt utoljára ilyen, hogy 18 napig egymás után nem ittam alkoholt. Aha. Na jó, de most nem Budapesten vagy. Ez igaz, ez igaz. Tehát így egy Lehet, kicsit lehet, hogy, könnyebb. lehet, hogy nem véletlenül nem vagyok Budapesten. Aha. És van valami terved, hogy meddig nem iszol? Ja, hogy januárban azt mondtad.
Januárban egyáltalán nem akarok Mhm. inni, és aztán utána meg mondjuk havonta kettőször maximum. Szerintem Mhm. erről már egyszer beszélgettünk, ugye, hogy azért nekünk magyaroknak, így a kultúránkban elég furcsa a kapcsolat az alkohollal. Tehát, hogyha szerintem mondjuk két magyar találkozik, és valami közös programot csinál, akkor az esetek 90%-ában, vagy 95, szerintem biztos alkoholt fognak együtt inni. Tehát, hogy az a Ja, közös program, hogy alkoholt inni együtt. igen, Úgyhogy igen, igen. Meg az a eszünk. kultúránkban. Igen, Én nem. igen. Igen, ez igaz. Hát ez elég komoly, és ezt most ez lehet, hogy hülye kérdés, de hogy ezt direkt csinálod? Tehát, hogy ezt tényleg decemberben már kigondoltad, hogy januárban ezt végig szeretnéd csinálni? Igen. Tehát, hogyha mondjuk így újévi fogadalmuk, akkor ez mondjuk egy újévi Aha. fogadalom. Aha. Abszolút, ez szerintem ez egy fogadalom. Nagyon örülök, hogy így kezdted, hogy hát nem biztos, hogy fogadalom, mert most ebben a hónapban ugye ez volt a téma itt a magazinban, és elég sokat gondolkodtam ezen, hogy amit én mondok, vagy szeretnék az új évben, hogy az fogadalom, vagy nem. Tehát, hogy a fogadalom az nekem nagyon erős szó, meg nem tudom, nekem az egy kicsit ilyen infantilis, nem ez a jó szó, de hogy olyan túl fekete és fehér. Tehát, hogy inkább tervnek hívom, vagy célnak. Nem, tudom, mi a problémám a fogadalommal, hogy ez nem elég, nem hangzik elég konkrétnak. Aha, erre eddig Mhm. nem gondoltam, igen. Tehát a terv meg a cél, az egy ilyen konkrét, komoly valami, a fogadalom az meg ilyen lila köd egy kicsit talán. Szoktál egyébként mindig valamilyen ilyen tervet csinálni? Tehát, hogy ez egy ilyen fontos, hát nem dátum, hanem fontos időszak neked minden évben? Én állandóan terveket készítek. De a munkában, vagy a magánéletben? Meg magánélet, élet, egyszerűen van ez a betegség, hogy túlgondolás, ami Oh, mondjuk angolul jobban nem hangzik, tudom, hogy miről beszélsz. overthinking, de hogy állandóan, de tényleg állandóan tervezek és gondolkodok, és nem tudom. Ja. És Petra, te neked van valami, amit másképp szeretnél csinálni, hogyha akkor nem, ha mondjuk nem nevezzük újévi fogadalomnak, de neked van valami, amit másképpen szeretnél csinálni 2024-ben? Mindig mindent. Igen, de én nem csinálok ilyen nagyon konkrét terveket január 1-ére, mert tehát decemberben én nem tervezek, meg nem gondolkozok ezen, és januárban kezdek el tervezni. És akkor hát ilyen január közepén, január végén már vannak talán tervek, de ugye mondtam, hogy januárban nem vagyok nagyon kreatív, meg nem vagyok tele energiával. Hát nálam ugye az Easy Hungarian miatt, meg neked is nyilván a munka miatt azért valamilyen stratégiát, vagy valami tervet úgy muszáj csinálni, hogy mikor milyen projekteket szeretnél, vagy mire fókuszálsz. És akkor a magánéleti, vagy a privát élettel kapcsolatos tervek, azok az Easy Hungarianből jönnek, hogy oké, mondjuk mindig azt tervezem, vagy mindig azt szeretném, hogy több idő legyen magamra, hogy szeretnék többet sportolni, pihenni, meg ilyenek. Igen. Képzeld, én az új évben beiratkoztam egy finn nyelvtanfolyamra, mert én ugye már angolul jól beszélek, németül nagyon-nagyon jól beszélek, és egy ideje tanulgatok finnül is, Mhm. és hát már jártam egyszer csoportba, ami nagyon nem tetszett, aztán tanultam magamtól, egyedül, és aztán most úgy gondoltam, hogy itt az idő megint egy kicsit új lendületet szerezni, Mhm. és beiratkoztam egy csoportba, és ezt szerintem január 7-én iratkoztam be a január 8-án induló tanfolyamra, úgyhogy 2 hete megint intenzíven tanulok finnül. Tök jó, Ez is tök jó. egy ilyen újévi projekt. Aha, aha. És vannak ilyen
Tehát amikor nyelvet tanulsz, hát ez tök érdekes nyilván nekem, hogy amikor nyelvet tanulsz, akkor csinálsz terveket, vagy inkább nem is ezek már nem tervek, hanem vannak célok, hogy 2024-ben ezt szeretném a finn nyelvvel kapcsolatban. Nem. Tudom, hogy te inkább úgy működsz, hogy amikor egy cél van, akkor te cél felé tudsz haladni. Én amint Ah, kitűzöm a célt, onnan kezdve már feladattá válik, és nem élvezem, hanem aha. csak munka és egy feladat, amit végre kell hajtani. Én igaziból mondjuk az a célom, hogy hogy egy kicsit mindig közelebb kerüljek a nyelvhez. Tehát, hogy csináljak valamit mindig. És hogyha nem is minden nap, bár mondjuk ugye nyelvtanulásban az a jó, ha minden nap, ha nem is minden nap, de hogy azért legalább minden héten egy kicsit közelebb kerüljek a nyelvhez. Tehát, hogy ilyen konkrét célom nincs, hogy én most a mostani A1-es szintemről szeretnék A2-re jutni, ilyen konkrét célom nincs, de azt, hogy minden héten egy kicsit közelebb jutni a nyelvhez, hogy minden héten csinálni valamit a nyelvvel. De ez egy tök jó cél, tehát hogy ez is cél, mert ugye van az a cél, hogy akkor hol szeretnék lenni, az ilyen típusú cél, de van az olyan típusú cél, ami a rutinnal kapcsolatos, hogy akkor minden héten 5 napig, 5 napot szeretnék valamit csinálni finnül. Tehát, hogy az is egy cél, bocsi. De remélem, hogy nem lesz rossz most, és nem gondolod azt, hogy ez is cél, akkor ez is feladat, és nem akarom csinálni. De ez igaz, jól mondtad, hogy én nagyon jól tudok működni, hogyha vannak célok, és hogyha az jó cél, tehát konkrét, időhöz kötött, stb. Tehát nekem az sokat segít. De ez érdekes, hogy te nyelvtanár vagy, és hogy a nyelvtanulásban nem tervezel ilyen nagyon sokat. Mondjuk ugye a Teach Yourself Finished használtam, és az első 4 fejezetet végigcsináltam belőle, és amint megfogalmaztam magamnak a célt, hogy oké, be akarom fejezni a Teach Yourself Finished, mert hogy úgy gondolom, hát régi kiadás, és ezért nagyon sok nem hasznos kifejezés van benne, de a végére azért már elég érdekes dolgokat tud mondani az ember finnül. Amint megfogalmaztam azt, hogy én szeretném befejezni ezt a könyvet, mert csak úgy kezdtem el, hogy oké, csinálgatom, és amint megfogalmaztam a célt, hogy én be akarom fejezni 3 hónapon belül, azóta ki se nyitottam. Tehát, hogy amint a célt megfogalmaztam, Fú, nem ez nagyon foglalkoztam vele furcsa. többet. Na, és amikor a diákjaid tűznek ki valami célt, biztos van olyan diákod, akivel nagyon régóta együtt dolgozol, vagy hosszú ideje kapcsolatban vagytok, tehát gondolom, hogy van olyan, akit jól ismersz, és ők szoktak így célokat kitűzni, tehát még segítesz nekik a célokban, vagy azt ők csinálják? Ők csinálják. Aha. Néha-néha megkérdezem őket. Például volt egy fiú, aki 3 évvel ezelőtt az állampolgársági vizsga miatt talált meg, de nem a nagy állampolgársági vizsga, hanem ez az egyszerűsített interjú miatt, és akkor vele azért kezdtünk el tanulni, hogy majd eljutunk odáig. És ez már 3 éve együtt vagyunk, és már nagyon rég túl vagyunk azon az A2 szinten, ahol el lehetett volna menni erre az interjúra. Kérdeztem tőle, hogy te Rostislav, tudod, hogy már mehetsz vizsgázni, ha akarsz, és mondta, hogy nem, most az a célom, hogy a munkahelyemen tudjak beszélni, úgyhogy Aha. nem stressz, Roland, csináljuk, amit gondolsz. És én egyébként az ilyen emberekkel szeretek dolgozni, akiknél nem érzem a nyomást, hogy Aha. most ezt nagyon meg kell csinálnunk, hanem csak így szeretünk együtt lenni, szeretünk magyarul tanulni, szeretjük Mhm. használni a nyelvet, szeretünk beszélgetni magyarul. Mhm. Igen, És szerintem egyébként ezért nagyon jó. Bocsánat. És az ilyen diákokkal nagyon-nagyon sokat haladtunk. Hiába nincs meg az, hogy cél, hanem csak azért sétálunk az úton, mert jó sétálni. Aha. Tehát, hogy nem azért, hogy oda jussunk, ahova menni akarunk, hanem mert Mhm. jól érezzük magunkat. És szerintem a nyelvtanulásnak ez egy nagyon fontos része, hogy élvezni kell azt, amit csinálok éppen, és nem Mhm. mindig csak azt nézni, hogy ezt azért csinálom, hogy ott legyek, hanem élvezni kell a folyamatot. Ó, tök jó, nagyon jó.
És mondtad az utat, hogy az út a fontos, hogy azért csináljuk, mert szeretünk együtt sétálni ezen az úton, és ez nagyon-nagyon fontos szerintem a nyelvtanulásban is, meg mindenben, az életben is, hogy nem a cél fontos, hanem az út, és hogy élvezni kell. És ez tök jó, hogy ezt mondtad. Egyetértek teljesen. És azért nagyon jó a mi munkánk, az, hogy magyart tanítunk külföldieknek, mert mert tényleg ez van, hogy azért csináljuk, mert szeretünk magyarul beszélgetni, meg szeretünk magyarul tanulni. Tehát, hogy általában nincs egy ilyen külső motiváció. Ha valaki angolt tanít, ott mindig azt hallom, hogy kell a B2 nyelvvizsga, kell a diplomához a papír, a mit tudom én miért kell, és hogy magyarul nincs ilyen kell, hanem azért, általában azért tanulnak a diákok, mert szeretik, és ez tök jó. Képzeld, nekem volt diákom, aki B2-es nyelvvizsgázott magyarból. De Tök hogy jó. miért? De hogy miért gondolta úgy, hogy ő szeretne B2-es nyelvvizsgát magyarból? Biztos kellett neki valami külső, tehát vannak ilyen típusú emberek, kellett neki Vannak valami ilyen külső típusú dolog. emberek, akiknek kell egy Igen. visszajelzés. Aha, Magyar szó. igen. Aha. Igen, visszajelzés. Aha. Igen, az a magyar szó. Szerintem ezt a szót magyarul még soha nem mondtam, csak angolul, hogy feedback. És Pete, valami más, amin változtatni szeretnél, azon kívül, hogy több időt szeretnél magadra, meg Easy Hungarian projektek? Még ezen kívül valami? Ne viccelj. Na Ilyen hát egészséggel kapcsolatos, bár mondjuk te szuper egészségesen élsz, úgyhogy te sportolsz egy tényleg. csomó, te nem? De nekem az a Hát képem rólad, meg még nem a Facebookon látok, hogy itt hajózok, ott evezek, itt kirándulok, ott futok. nem tudom. Mindig az is terv, hogy szeretnék egészségesebben élni, például többet sportolni, meg normálisan enni. Ö, Hát most ezzel kapcsolatban nem nagyon van. Most nem futok már szeptember óta, mert fáj a lábam, Ó, de szeretnék itthon többet mozogni. Meg hát biciklizek, ugye? Tehát biciklivel megyek mindenhova természetesen. Nem tudom, hogy sportolni. egészségesen élek-e vagy sem, de úgy érzem, hogy egy kicsit jobban kell koncentrálni szerintem a mentális egészségre, és akkor, ha az rendben van, akkor úgy minden jobban rendben van. Mondjuk sportolni én is szeretnék többet, mert ugye előtt ilyen teljesen online tanításra álltam át. Előtte nagyon sokat sportoltam, meg Budapesten mindenhova biciklivel jártam. Volt olyan nap, amikor 45 kilométert bicikliztem a városban, és hazafelé még azért megálltam a konditeremnél, tehát hogy nagyon-nagyon sokat mozogtam és imádtam, és mióta a Covid jött, azóta semmit nem mozgok. És hát, ugye a digitális nomádság az egy nagyon jó dolog, tényleg tök jó dolog digitális nomádnak lenni, csak mivel az ember mindig máshol van, ezért pont a fontos dologot azt, hogy rutint csinálni valamiből, ezt nem tudja csinálni, mert amire egy helyen megszokom, hogy hol vagyok, és felfedezem, hogy van nyitva a konditerem, hogy van nyitva az uszoda, hova lehet menni esetleg futni, addigra megyek tovább valahova máshova, és hát soha nem jutok el odáig, hogy tényleg konditerembe tudjak járni, meg uszodába. És én itthon a nappaliban nem szeretek sportolni. Tehát, hogy nekem Én valahogy a sem. nappaliban a padlón, meg a hálószobában a padlón, az nem sport. Tudom, hogy sok ember tudja csinálni, meg jogázni szeret, de én egyszer próbáltam jogázni, és 3 percig bírtam. Igen, nekem is ez a problémám, hogy nem szeretek itthon sportolni, de most próbálom, hogy akkor ebéd előtt mindig egy kicsi valamit csinálni. Applikációt használsz, vagy a YouTube-on valami videókat, vagy YouTube-on, ami eszedbe YouTube-on, jut? YouTube-on. Aha, ja. Én letöltöttem egy ilyen calisthenics applikációt, egy 28 napos challenge-et, még november 13-án, és december 31-ig nem sikerült megcsinálni a 28 napos challenge-et. Upsi. Tehát ugye nagyon komolyan gondoltam.
És akkor Mhm. december 31-én kizárt az applikáció, mert ugye hát a 28 napos challenge már akárhogy is nézzük, véget Mhm. ért. Igen, De igen, szerintem a igen. 28 napos challenge-ből megcsináltam 25 edzést. Aha. Hát figyelj, ez nem olyan rossz, mert szerintem a statisztikákat, ha megnézzük, valószínűleg a legtöbb ember az ilyen 3, 4, 5 napig jut, gondolom. A másik, amit még másképp szeretnék csinálni, ugye, hogy nálam a cigiről leszokás, az egy örökzöld téma, Mhm. évről évre, napról napra, hónapról hónapra újra előjön, és elkezdtem olvasni egy könyvet, A aminek az a címe, hogy dohányzásról. igen, aminek az a címe, hogy nem dohányzom többet. Vagy végre Ó, nem dohányzom, vagy valami aha, ilyesmi. nagyon Úgyhogy, konkrét. Tök mm. jó. Tehát ilyen rengeteg tervvel kezdtem az új évet. Na, tök jó, nagyon örülök neki, meg remélem, hogy sikerül. Úgyhogy örülök, hogy ilyen pozitív vagy így januárban, egy kicsit talán nekem is segít, meg örülök, hogy beszéltünk, és akkor remélem, hogy nem sokára majd találkozunk. Jó volt látni, Jó. Petra, puszi, puszi! Téged is. Szia, szia!